Mama, otthon vagyok egyedül a házamban, majd ketten vannak szüleim, akik tudják. Anyukám itt van, és egy hosszú teót egy ilyen most akarok nektek mondani, nézzétek, milyen szögtedim van. Most itt. De most itt vagyok egyikemmel. Van egy bőröndöm. Egy pocit is. Itt van, hogy Pedro. Pedro. A pocika. Ekkoljátok a videót, iratkozzatok fel a csatornámra. Úgyhogy szok nektek a nagy szablát. De 4 betű. De 5 betű. 0. 2. Még 2. 6. 9. Tünked. 7. 8. Megint 9. Nem tudom, hogy hallgatom is. 3. Úgyhogy iratkozzatok fel ezt a videóra. Úgyhogy iratkozzatok fel a csatornámra, lájkoljatok a videót, és nyomjátok a csengőket, hogy lássátok az új részeimet. Sziasztok! És akkor keressük meg az összes most még. Tadam!